egy ingyen út Tájföldre, itt tudsz ugyanis spórolni 50-100 ezer forintot évente, amiből néhány év távlatában már is utazhatsz ingyen Tájföldre. Minden magyarnak van egy olyan kiadása, amit szinte láthatatlanul tűnik el a pénztárcájából, ez pedig a bankszámlája után fizetett különböző banki kiadások, költségek. 2024. 31-éig minden banknak kötelező az ügyfeleinek feltöltenie a tavalyi éves díjkimutatást, ahol nettó csak az látszik, hogy neked mennyibe került az, hogy egy adott banknál voltál. Javaslom, hogy ezt nézd meg, mert 2 percbe se telik, és hogyha egy olyan összeget találsz ott, ami számodra már túl sok, akkor írd rám, ugyanis minimál bértől el tudjuk intézni azt, hogyha a számlára érkezteted a jövedelmedet, akkor teljesen díjmentes legyen minden. Nincs kártyadíj, nincs számlavezetési díj, nincs utalási díj, nincsen csoportos beszedési díj, nincsen állandó átutalási díj, tehát nincsen semmi, 0 forint a bankszámla vezetésed. Ha szeretnéd ezt megspórolni, és 5-10 éven belül ingyen elutazni ebből a spórolt pénzből akár Tájföldre, Balira, Maldív-szigetekre, akkor gyere át a Szabadkai Levente pénzügyi megoldások oldalra, ugyanis ott találsz egy képes mutatót arról, hogy hol találod a saját banki felületeden ezt a díjkimutatást.